Egyre hevesebb harcok dúlnak az Ukrajna délkeleti részén húzódó frontvonal mentén, ahol az ukrán és az orosz hadvezetés egyaránt harci sikerekről számolt be. Közben egy szentpétervári fórumon az afrikai országok vezetői arra kérték az orosz elnököt, hogy térjen vissza a Fekete-tengeri gabona megállapodáshoz. Vlagyimir Putyin ingyenes gabonaszállítmányokat ígért a rászoruló országoknak, és közölte, Moszkva kész tárgyalni a békéről, ám Kijev és a nyugat elzárkózik ettől. Bakhmut közelében nyomulnak előre az ukrán katonák. A leírás szerint ez látható azon a felvételen, amelyet pénteken tett közzé a harmadik ukrán rohamdandár. Az elmúlt napokban az 1000 kilométer hosszú frontvonal több szakaszán is intenzívebbé váltak a harcok. Kijevi források szerint az ukrán egységek péntekre viradóra felszabadították a Zaporizsa megye közelében fekvő Donyecki Staromajorszke nevű települést. Ez megkönnyítheti az ukrán előretörést a kulcsfontosságú déli területek felé. A moszkvai hadvezetés ugyanakkor azt állítja, hogy az orosz erők feltartóztatták a Staromajorszke irányából támadó ukrán egységeket. A RIA Novosti orosz hírügynökség katonai forrásokra hivatkozva azt közölte, hogy Moszkva térségében az orosz légvédelem lelőtt egy ukrán harci drónt. Közben mélyül a globális gabonaválság, a búza világpiaci ára már több mint 10%-kal magasabb, mint a múlt hét elején, amikor Oroszország bejelentette, hogy nem újítja meg a Fekete-tengeri gabonaszállításokról szóló egyezményt. Az ukrán agrártermékek exportjától jelentősen függő afrikai országok vezetői arra kérték Vlagyimir Putyin orosz elnököt, hogy térjen vissza a megállapodáshoz. A Szentpéterváron rendezett Oroszország-Afrika csúcstalálkozón a meghívottak egy béketervet is megfontolásra ajánlottak Moszkvának. Egy afrikai mondás szerint, ha az elefántok küzdenek egymással, annak mindig a fű látja a legnagyobb kárát. Jelen esetben ez a búza, amely az afrikai országokban alapvető táplálék, és amelyből most jelentős hiány van. Ezért nem szabad alábecsülni vagy figyelmen kívül hagyni az afrikai kezdeményezést, amikor az orosz-ukrán konfliktus megoldásáról van szó, fogalmazott a kongói köztársaság államfője. Az orosz elnök közölte, hogy Moszkva kész kiváltani az Afrikába irányuló ukrán gabona exportot. Ezért a legsúlyosabban érintett országoknak egyenként több tízezer tonna gabonát szállít ingyen. Emellett katonai támogatást, fejlesztési segélyt és adósságkönnyítést is ígért. Ami a béketervet illeti, Vlagyimir Putyin közölte, nem Oroszország akadályozza a diplomáciai megoldást. A konfliktus alapja az, hogy az Egyesült Államok és a NATO Oroszország biztonságát fenyegeti, és ők nem hajlandók tárgyalni a mindenkit, így Oroszországot is érintő biztonsági kérdésekről. A jelenlegi ukrán rezsim is elzárkózik az egyeztetéstől, ezt hivatalos rendeletben is kimondták. Mi készek vagyunk tárgyalni, de ezt nem kényszeríthetjük rájuk, jelentette ki Vlagyimir Putyin. Moszkva Pjenjannal is szorosabbra fűzné kapcsolatait. Erről tárgyalt Kim Jong-un észak-koreai vezetővel Szergej Sojgu orosz védelmi miniszter. A politikus a koreai háborút lezáró tűzszünet aláírásának 70. évfordulója alkalmából látogatott a kelet-ázsiai kommunista országba. Az amerikai hírszerzés nemrég azzal vádolta Oroszországot, hogy élelmiszersegélyt ajánlott Észak-Koreának fegyverekért cserébe. Moszkva ezt cáfolja.